Most fogják körözni a vonatot. Most zárok, nem jöttök le azt megnézni, hogy csinálok. Próbáljál meg egy váltót meghúzni, hát ha sikerül. Hát Szendrőlád a szívem csücske, mert hiszen születésem óta ott élek, ott nevelkedtem, ott jártam általános iskolába. Az én kis falum szeretem, nem szívesen mennék el innen lakni. Itt a cigányok, magyarok együtt élnek, legalábbis sok mindent megtesznek ennek érdekében. Próbálkoznak mindennel, és szerepcserét váltanak. A cigány gyerekek, fiatalok beöltöznek magyar kislánynak és magyar fiúnak, és hát próbáljuk az egymás kulturális viszonyait elfogadni, és a kulturális sajátosságait elcsenni egymástól. Ez itt a Szabadság útja, másképpen Cigányok utcájának nevezett kis utca. Hát szüleim dolgos emberek voltak világ életükben, illetve hát egészen a rendszerváltásig volt folyamatos és állandó munkahelyük. Apu ő olvasztár szakmával rendelkezik, 25 vagy 26 évig dolgozott a miskolci lelinkohászati művekben, mint olvasztár. Anyu nem egész 10 évet dolgozott ugyanott takarítónőként, ilyen vagonokat takarított. Anyunak 2 osztálya van, tehát ő ilyen funkcionálisan alfabéta. Faluban nincs sok lehetőség, nehéz a megélhetés. Édesapám mindent elkövet, hogy valahogy mindenki boldoguljon, jusson egyről a 2-re. Bakó Piros néni, úgy írom, jó? Nem, majd beletekezek itt a asztalokkal. A héten én lerendezem. Nem Domika, hanem Dominika. Az enyém meg majd Boglák lesz. A mosolygós, meg a kis feleségem. Némettél kicsi virágot. Erre kis Norbika lesz. És az anyósom. Norbert, fiam, megyek! Oké, na sziasztok, jó munka! Ha vesz a baktára, te még is. Hát tényleg kislány lett, de Henninek hívják. A konyhát átalakítottuk szobának, oda költöztünk be. Pont jókor jöttek. Fülét is jól mossa ki, mert belehányt. Megszúrolom, szúroló kefre. De úgyse büfizik. Dehogy nem, fel kell, hogy büfözzen. Addig tartsad, még fel nem büfizik. Ugye. Hol már alszik? Berakjuk a sajt.
A bátyám Karez. Már gyerekként is ilyen különc volt valamilyen szinten. Este éjszaka fölmászott a fáskamrának a tetejére, és onnan bámulta a csillagokat, és nézte az eget, és elmélkedett, és filozofált. Mi jó testvérek voltunk, sokat játszottunk együtt, sokat bandáztunk. Karez Károly meg annyit, hogy ő egy áldott jó gyerek volt, ő mindig a tanulásba folytta magát, ő nem szeretett játszani, ő nem szeretett csavarogni, szerette nem a diszkózenét, hanem mit tudom én, ezt a klasszikus operettét, tudom én milyen zenét. Amikor ő bement tanulni, akkor valami ilyen zenét berakott magának, és akkor ő ott a maga csendességében hallgatta a zenét és tanult. Hát, hogy amikor én általános iskolás voltam, 86-tól 94-ig, nálunk még vegyes osztályok voltak. Tehát fele-fele arányban többségében roma és nem roma gyerekek egy osztályba jártunk, normál tantervű iskola volt, de alapvetően jártak magyar gyerekek az iskolába, illetve hát nagyon jó barátaink voltak, együtt voltunk egymás lakásaiba, elmentünk, együtt nyulászkodtunk, együtt szedtük a szemétszedést, együtt csináltuk a papírgyűjtést, a vasgyűjtést, nem tudom, együtt jártunk a kisdobos csapatba, stb. Tehát, hogy igen, abban az időben én úgy éltem meg az általános iskolás éveimet, hogy cigány kérdés, vagy roma kérdés föl sem merült bennem. De a mai szendrőládi oktatást tekintve, vagy a szendrőládi iskolát és óvodát tekintve, sajnálatos módon 100%-os a roma gyerekek aránya. Volt 30-40 magyar tanuló az iskolában, és a Béres Erika azt mondta a magyar szülőknek, hogy igen, vigyétek el innen a gyereketeket, mert itt Szendrőládon semmi jövője nem lesz. Az a 26 gyerek, akit 2 évvel ezelőtt, azt hiszem 2 éve, 3 éve elvittek, az pedig hát elég komplikált volt akkor, mert összefogtak azok a szülők, és én mondtam is nekik, hogy helyeslen, egyetértek velük, mert nem haladtak úgy, ahogy szerettük volna. Mert ez a 26 gyerek nem úgy volt, hogy 2 osztály, és nem most 13 vagy 12 vagy 10 gyerek, hanem egy-egy osztályból 2 vagy 3 magyar gyerek, a többi mind cigány. A tudás, a tanulás az egyetlen egy kitörési pont a cigányok életében, így Szendrőládon is, egy ilyen kis településen, az egyetlen egy kitörési pont az egzisztencia megteremtése érdekében. Mielőtt még nem olvastad el, és csak a címét láttad, hogy sokan voltunk. Mire gondoltál, Józsi? Egy mondatot kérek mindenkitől. Éhség. Vagyis alapvető szükségletekről van itt szó, ugye? Az ember alapvető... Szegénység. Arra kért meg az édesanyám. Fiam, ne felejtsd el, hogy az iskola az mindig